Véget ért a tudós tanácsadó urakkal való tárgyalásunk. Mély sóhajtás után a miniszterelnök összefoglalta egy Facebook videóban, hogy miről beszélgetett járványügyi tanácsadóival szombaton a Karmelita Kolostorban. A koronavírus elleni védőoltás volt a fő téma. Jó esélyünk van arra, hogy európai, kínai és orosz vakcina is időben jusson Magyarországra, és megfelelő ellenőrzés után elérhetővé tegyük azok számára, akik önkéntesen be akarják magukat oltatni. Addig azonban még hátra van jó néhány hét. Rusvai Miklós virológus a jövő év első negyedére várja, hogy Magyarországon kereskedelmi forgalomba kerülhet a vakcina. Addig még sokan meghalnak, mondja a szakember. A szennyvízadatok, a lélegeztetőgépen lévők számának alakulása, kórházban kezeltek számának alakulása azt vetíti előre, hogy két hétig még a mostanihoz hasonló ütemben fog az elhunytak száma növekedni. A szakember december első, második hetére várja a mostani hullámtetőzését. Azt mondja, ahhoz, hogy a járványt végleg megállítsák, Magyarországon nagyjából 6 millió embernek kellene beoltatnia magát, vagy átesnie a fertőzésen. A szakember szerint a klinikai tesztelés harmadik fázisába jutó oltóanyagok elméletileg egyformán megbízhatók, de ő azzal oltatná be magát jó szívvel, amelyiknek a fejlesztését nyomon követhette a nagyvilág. Például a brit vakcinát Brazíliában már tesztelték, tehát arról is minden adat rendelkezésünkre áll. Sajnos az orosz és a kínai vakcina esetében ez nem áll rendelkezésünkre. Ezeknek az esetében azért egy kicsit haboznék, mielőtt beadatnám magamnak, de lehet, hogy végül rávinne a szükség. A vakcinával kapcsolatos kérdéseinkre az Emberi Erőforrások Minisztériuma ma csak annyit írt, hogy a kormány a magyar emberek érdekében minden lehetőséget és minden lehetséges oltóanyagot kész megvizsgálni. Közben a kórházak hétfőtől már az ágykapacitások 40%-át kötelesek elkülöníteni a COVID betegek ellátására. A halasztható műtéteket leállítják, az operatív törzs hétfői ülésén pedig további egészségügyi döntések várhatók.